Sziasztok! A mai adásban egy mokkal érkeztem, amit ugyan nem én terveztem, viszont annyira megtetszett, hogy muszáj voltam beszerezni, és ez nem más, mint Commander Cody megafigurája. Ugye korábban már volt a csatornámon egy-két mockról videó, de azokat én terveztem, és már egy ideje szeretnék olyan tartalmakat is készíteni, ahol más nem hivatalos LEGO készleteket mutatok be. És nyilvánvalóan a Star Wars volt az, ami annyira közel áll a szívemhez, hogy erre több időt fektettem, és úgy voltam vele, hogy belevágok. Mostantól lesznek majd bizonyos időközönként ilyen mock készletekről is videók, hogyha minden jól megy. Ezt a megafigurát Albo.lego, vagyis Albo tervezte. Ő egy mock designer, és a Replicable-on érhetőek el a mockjai. Összesen 69, hogyha jól emlékszem, szóval elég sok, és nem csak Star Warsból, hanem más filmekből és univerzumokból is, szóval nagy a választék, nagyon sok mindent föl lehet építeni, és nagyon jó figurákat és terveket csinál, szóval csak ajánlani tudom. Ez a megafigura a hivatalos 75-350-es tételszámú Commander Cody sisakkal kompatibilis, tehát ahogy kijött ez a sisak, úgy lett frissítve az összerakási útmutatója, és nagyon könnyen át lehet alakítani az alját, hogy fel lehessen helyezni a nyak részre. És ez nagyon jó, hogy ilyen hamar reagált rá a tervező. Utána kaptunk még hozzá ilyen DC-17-es pisztolyokat is, ami nagyon szépen kiegészíti ezt az elég komolyra sikerült készletet igazából. Az összerakású mutató 6 euróba került, szóval az még nem is olyan drága, és a fizikai dimenziói ennek a Codynak az az, hogy 2,6 kg nehéz, szóval tényleg van súlya, és nem lehet olyan könnyen megemelni, mint amilyennek gondoljátok, már mint hogy meglepően nehéz. A további méretei 45 cm magas nagyjából, és így szemből nézve pedig kb. 26 cm széles a fegyverek miatt. Nyilván, ha a fegyvert nem nézzük, akkor valamennyivel keskenyebb. Oldalról pedig nagyjából 18 cm széles. Ha pedig az elemszámot nézzük, nagyjából 2900 és 3000 elemből épül föl, valahol ott a kettő között félúton. Ezt így pontosan nem tudtam kiszámolni, hiszen a hivatalos sisakból le kellett venni az állványt és pár alkatrészt, így annak a 766 elemes lista darabszám az itt annyira már nem érvényes, de maga a test az 2023 elemből épül föl, a két DC-17-es pedig 158 elemből, szóval így összességében tényleg egy eléggé sok elemből felépülő élvezetes építést garantál, főleg azért is, mivel elég sok ilyen szokványosabb alkatrész is van benne, amik nagyobb méretűek, és például ritkában találkozok velük így a űrhajók építésénél például a 2x4-es brikkek, 2x2-es brikkek, tehát az ilyen nagyobb dolgok, és emiatt tényleg eléggé látványosan lehet haladni, de mindenféleképpen eléggé élvezetes, és kapunk benne tök jó funkciókat is. Alapvetően ez inkább egy ilyen szobor, vagy dísz, nem pedig játékra szánt dolog, egyrészt a mérete miatt, másrészt pedig, hogy hiába lehet mozgatni testrészeit, azért vannak benne egy kicsit gyengébb pontok, ami miatt például a vállap az a karmozgatása során le tud esni, amit most nem szeretnék, mert egy kicsit nehezen sikerül mindig visszaraknom, de itt ez az oldali vállap, ahol az antenna van, az nagyon könnyen le tud esni, amikor mozgatjuk, és emiatt a fejet is egy kicsit necces mozgatni, mivel meg tud akadni itt a vállapba. Viszont ez nagyon jó, hogy van lehetőségünk azért erre, illetve hogyha jól szögbe állítjuk a fejet, így hátulról, akkor sokkal könnyebben lehet mozgatni a vállapot, és tessék, most akaratlanul is elintéztem nektek, hogy lehessen. Illetve mindkét kézfejet is tudjuk mozgatni, plusz ki tudjuk belőle venni a DC-17-est, hogyha ő is úgy gondolja, és nem tartja meg a markolatát. Amúgy szét lehet szedni a lábat a torzótól, nagyon jó pofán úgy van kialakítva belül, mint a minifiguráknak a belseje, csak ezt se szeretném most megkockáztatni. Azért eltartott egy ideig, amíg így összeraktam, és most ne haragudjatok meg, de nem szeretném, hogy megint
valamit így elrontsak benne. Az se egy ilyen gyakran szétszedős funkció, viszont építésnél egy nagyon jó kis ilyen fun fact, vagy kis easter egg benne. És amúgy még a lába is mozgatható, ami hát alapból nem lehet, mert egy axle van keresztül tűzve itt a csípőből lejövő lábtartóba, tehát ugyanúgy van kialakítva, mint a rendes minifigurák csípője és lába, tehát középen van egy ilyen kis nyúlvány, azon van egy ilyen technik összeillesztő elem, alatta pedig egy axle van keresztül dugva, hogy ne tudjon elmozdulni a láb és az egész torzó, hiszen most, hogy kivettem belőle, akkor felbukik nagyon könnyen, és így hát nem lehet kiállítani, meg nagyon könnyen leeshet az asztalról. Viszont így, hogyha kivesszük belőle, akkor tudunk egy kis mozgást belevinni, ahogy lép. Ha ügyesek vagyunk, talán le is tudjuk még ültetni is, hiszen teljesen jól funkcionál, tehát le tudjuk ültetni. Ha lenne valamilyen jármű építve hozzá, akkor bele tudjuk szépen így rakni. Tényleg ez is egy elég jó pofa dolog. Egy kicsit nehézkes a mérete miatt ezeket a funkciókat kihasználni, főleg, hogy milyen takaróelemeket is néha le kell venni. Tehát itt a lábat csak úgy lehet leszedni, hogyha itt azt az oldalsó fehér plétet leszedjük, ami még nem egy olyan nagy nehézség, de ezért mégiscsak egy plusz elem levétele. Az alkatrészekre egy kicsit rátérve, alapvetően nagyon gyakori elemekből áll a nagyobbik része, viszont van benne egy-két ritkább alkatrész, ezek főként, vagy igazából szinte mind a narancssárga színből kerültek elő. Azért olyan drágák, mivel csak egy-két készletben adták őket ki, és viszonylag régen is, szóval azokat más színnel könnyen lehet pótolni, és igazából nem is nagyon látszódik, amikor kicseréled őket. Én is azért mertem, mert nem volt szembeötlő a különbség. Nyilván, hogyha olyan fontos rész, mint az a válla, amit nem tudtam így megkerülni, és más színnel, vagy más alkatrésszel létrehozni, ezt nyilván így szereztem be, amiből hiába szerettem volna újat, ez csak spongyabobos készletben volt benne, hogy jól emlékszem, egyszerűen nincsen belőle túl sok, és emiatt egy kicsit karcosabb, így egy kicsit ilyen harcviselt lett az egésznek a hatása. De ezt így kalkuláljátok bele, hogyha megépítitek, azért van egy-két ritkább dolog az eredeti tervrajzban. Magára a dizájnra rátérve, azt kell mondjam, hogy gyönyörű szép lett. Ugye, hogyha megnéztek itt a torzón ezt a mellvértet, olyan jó részleteket dolgozott ki rajta, tehát itt felül ez a kis 1 mm-es hézag, ami szinte nem is látszik, amikor építed, amikor a helyére rakod, annyira feldobja, annyira kell oda, hogy azt én el sem tudom nektek mondani. Ugye a narancssárga díszítő festés is elég jó kidolgozást kapott, és az övön is folytatódik ez a festés. Az övön elég jó kis plusz, ilyen táskaszerűségek vannak, amik ugyancsak kis pluszt adnak az egésznek a dizájnjához. Ott, ahol ez a testpáncél véget ér, fekete színű elemeket kapunk, ami ugyancsak egy nagyon jó részlet, hiszen ilyen fekete alá öltözet lehet így a páncél alatt. És ugye ezt látszódik például itt a karnál is, a könyök részen, ahol itt a felkaron van páncél, a könyöknél és az alkaron is. A keze ugye fekete színű, és a kézfejem pedig ilyen narancssárga. Hát igazából így már motívumot kapunk. Ha hátulról nézzük meg a torzót, itt is nagyon korrekt kidolgozást kapunk. Ugye az övön elhelyeztek egy ilyen tartályszerűséget, és így a hátrészen pedig ezt a kitudorodó páncélrészt, aminek egy ilyen elég jó felülete lett. Még egy kicsit a lábára rátérve, ugye rendes minifigura láb kialakítást kapott, van egy pici lábfeje, és térmagasságban egy narancssárga térdvédő, és itt a csípő felé menet, hát igazából a combon pedig ugyancsak látható a narancssárga díszítő csík. És ami a legkirályabb dolog az egészben, vagy amit én nagyon imádok, az az, hogy hátul pedig megkapjuk ezeket a kivágásokat, amiket ugye a rendes minifigurákon is, hogy le tudjuk ültetni őket az ülésbe és a Lego System elemekbe. És így meg megkapjuk nagyba. Hát nem zseniális? Végül pedig nem maradt más, mint ez a kis tábla, amit viszont én terveztem,
mert a megmaradt alkatrészekből, ami alatt értem a sisaknak az állványát a hivatalos készletből, gondoltam, hogy ha már itt van ez a kis tábla, ami illik ehhez, hiszen nem az van rajta, hogy Commander Cody helmet, hanem Commander Cody, így úgy voltam vele, hogy miért is ne használjam föl, és így egy ilyen plusz kis kiegészítőként nagyon egyszerűen el lehet helyezni Cody lábainál, ezzel egy kicsit még ilyen további UCS hatást hozzáadva az egészhez. Ez a videó ennyi is lett volna, remélem, hogy tetszett nektek ez a fajta tartalom, és hogy a későbbiekben még sok hasonló és izgalmas mokot tudok majd nektek bemutatni. A Megafigura tervezőjének, azaz Albónak a Replicable-os oldalát a videó alatt belinkelem, illetve ugyancsak az alkatrészek nagy része a Kocka Corner-től sikerült beszerezni, csak ajánlani tudom őket is, hiszen eléggé nagy a választék, és láthatjátok, nem csak űrhajókat lehet felépíteni onnan, hanem egy megafigurát is. Hamarosan találkozunk. Sziasztok!